Mikor a szépet megismerik, felbukkan a rút is. Mikor a jót megismerik, felbukkan a rossz is. Lét és nem lét szüli egymást. Nehéz és könnyű megalkotja egymást. Hosszú és rövid alakítja egymást. Magas és mély kulcsolja egymást. Sok hang összeolvasztja egymást. Korábbi és későbbi követi egymást. Ezért a bölcs sürgés nélkül működik, szó nélkül tanít. Nézi az áramlást és hagyja, nem erőlködik. Alkot, de művét nem birtokolja. Cselekszik, de nem ragaszkodik. Beteljesült művét nem félti, s mert magának nem őrzi, el se veszi.